der Birk. Üzenjél majd haza még Lóri. Mi? Üzenjél még valamit haza. Azért látom, egy izével senki sem megy egy karabinőre. Nem, én ezt már tegnap elhatároztam egész pontosan, most amikor a... Jó. Videózok, úgyhogy. Nem fordulunk vissza inkább az Elbára? Mire? Ja, az Elbára? Felvonó? Kis fenség, kis éta. Nyugdíjas út. Nem holnap már a másik kocsunk el. Azért holnap olyan, amennyik az a Káros már jár. Ha ő túlélte, nekünk is van esély. Valami olyan könnyűre. Jaj, nem megy. Neked a fejed nőtt, nekem meg a kezem. Akkor jól előfordulom. Na, kimenjünk mi? Vagy mi legyen? Igen. Vagy a Zoli, indulsz? Gyakorlottak menjenek? Igen, menjenek gyakorlott. Videózok egész végig! Én meg megyek utána. Jó. De nagyon, inkább menjél te, mert ugye nagyon elmentek a többiek, azt mondom, hogy szoktam az összeg. Ja, meg tőlem akarsz lesni. Na, van. Te ajánlkozta. Aha. Kávézóval. Várt még a másik átmegy, ugye? méter? Előbb még 1000 volt. Persze. Barátságosnak néz ki. Direkt csináltam egy A-s meg B-s jelzésű falrajzot. Félképpen hamisítottál, mi? Így van. Azt tudnám, Carlos, hogy mivel veszel rá még az ilyenekre. Lóri volt egy nagyon lelkes, tehát. Nem, eredetileg az én fejemből pattan ki az ötlet, és mindenki kapott rá. Aha. Menjünk. Csak nyugodtan. Ott a lépés alattad, jobbra. Ez nagyon rossz. Azért, mert kifejlődött egy kicsit a kötél miatt. De ha kötélbe kapaszkod, nincs semmi gond. Igen. Bízd rá magad a kötélre. Kötélbe kapaszkodod át, és átúzod magad, és ott úgy. Lépések, látod? Úgy. Ez már könnyű. Mindig csak az, ott könnyű az a rész, ott a lépés ez a kicsőnek. Itt ezen ez a rész már nem nehéz. Itt kell még egy nagyobbat lépni, nem tudom, vagy. Ja. Utána meg már csak ilyen túlra jelő. Hát elmegyed a kötét? Aha. Ott húzd meg, ott kötélbe belekapadsz, hogy körülöd magad a kömbbe.
Na, integesítés meg az utolsót. Aztán elrakom a gépet én is, és indultunk. Oké. Aha. Ja, most lesz a 10 perces videó körülbelül. Hát most van 6,5 percnél. No.